Úgy megvállak, hogy semmi baj nem lesz. Meg rényesebb magú. Nézze meg az ember. Az ezek az ember. Akkor, akkor nem is fog érni hozzá. Miért? Miért akarod megvárni, ha nem is fog sírni? Menj be! Mert maradban rúglattam. Mi a Józsi? Mi van, Ricsi? Sej, hajla gatyafos. Még a macskafos. Józsi bácsi, natvagácsi. Ricsi bácsi a szívekből, lófot ment a valagából. Ricsi bácsi később futott, míg a combot ropogtatott. Elmondtam a versem, kinyaltad a seggém. Józsi papa, az baba, mindig fingosagatja. Mosakodni nem szereti a tejet. Ja, azért! Minden mellett! Mind a jég a hatal! Ne mondd. Nem kell Nem tudom, mit csinálni, ördög. Ez volt-e? Ezért. Tudod, hogy én nem csinálom. Hely voltam! Ez volt-e? Hely, nem én voltam! Anyád! Nem én voltam. Katuláját. Nem én voltam. Kortuláját, kis kortuláját. Gyere, gavarsa, már várjuk, hogy